Előbb-utóbb minden csaj kívülről fújja a szabályokat. Ha egy fiú behúz egyet, tetszel neki. Soha ne próbálj magadnak frufrut vágni. És egyszer majd megismerkedsz egy klassz sráccal, akiben biztos, hogy nem fogsz csalódni. Minden film, minden regény azt sugallja, hogy várjunk az igazira. Profil törlése. De a történet felénél jön a csavar. Váratlanul szerelmet val neked valaki. Vagyis ez a kivétel. Sokszor csak a végső cél lebeg a szemünk előtt, és nem vesszük észre a jeleket. Összetévesztjük az érdeklődést a közönnyel. A komolyat a komolytalannal. Persze az is előfordulhat, hogy végül csalódnod kell a klassz srácban. Lehet, hogy egyedül maradsz. Összetörve. De lassan rájössz, hogy hol szúrtad el, és újra kezded. Megrázod magad, mert tudod, hogy valami jobb vár rád. És ha sikerül tovább lépned, akkor az már nem is csalódás. Szívem, mit csinálsz itt? Felejtsd el a szót! Gyere! Gyere, Alex! Miatt! Lehet? Mehet! Keresztábla. Macisaj! Nyertünk! És létezik még egy eset. Ha a rengeteg hiába várt hívás, a sorozatos visszautasítások, a rosszul értelmezett jelek, a kínosabbnál kínosabb helyzetek, a hatalmas káosz ellenére soha, egyetlen percig sem adtad fel a reményt.